A Nyíregyháza játékosát, Rudolf Gergelyt éltette így, nem kevés iróniával megfűszerezve a vasas maroknyi szurkolótáborra a két csapat angyalföldi felkészülési mérkőzésén. A támadóra válogatott szidalmak zudultak a második félidőben, íme néhány a visszafogottabbakból. Most már megsérül a Rudolf, megsérül és már kész a szezonnak, csak a fizetés veszi Rudolf a rész. A rész. Úr, nagyon fáj a lába szegénynek. Rudolf frappáns választ adott, gólt szerzett, és utána persze nem felejtette el csendre inteni újdonsült rajongóit. Ahogy az ilyenkor persze lenni szokott, inkább csak tovább borzolta a kedélyeket. Rudi! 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 Szellemileg se! Hajrá, Gerű! Elment 9 méter. Húrja! Elment 9 méter. Mi van, Rudi, nem kremizáltak elég, azért nem rúgtak be! Természetesen meg kellett kérdezzünk Rudolfot, mit szól ahhoz, hogy nem csak a gólja miatt volt központi figura a mérkőzésem. Én örülök neki, mert ugye azt találják meg, aki már úgy elért valamit. Különösebben nem szoktam ezekkel foglalkozni, ez mindenhol megvan. Hozzátartozik a játékhoz, úgyhogy nem foglalkozok vele, meg különösebben nem zavartam magam. Ugyanúgy csinálom a dolgom, a lényeg az, hogy a csapat nyerjen. A 31 éves játékos arra a kérdésre is válaszolt, hogyan látja eddigi pályafutását. Hát én úgy gondolom, hogy nem kifelé megyek, még bízom benne, hogy van előttem jó néhány év. Szeretném elérni azt a célt, amit kitűztünk magunk elé most évelején is fejtni NB1-be. Úgy gondolom megvan rá az esélyünk, megvan rá a csapat, megvan rá egy olyan tulajdonos, aki áldoz rá, hál' Istennek is, úgyhogy igazából minden adott ahhoz. Én jól érzem magam, ez a sérülés volt, ami egy kicsit úgy visszavetett, és vissza kell, hogy nyerjem az erőmet, de abszolút jól érzem magam, végigjátszottam a 90 percet, úgyhogy én már alig várom az első bajnokot. A mérkőzésen Rudolf gólja egyébként csak szépségtapasz volt, a másodosztályú Nyíregyháza 3-1-es vereséget szenvedett élvonalbeli ellenfelétől.